boltokat bont, nyitunk meg, valami hasonlók lesznek, nem sokkal úgyis. Na, mondjuk ilyenkor szerintem azt hiszem, hogy is elmegy a templomos státuszunk, hát mégis csak egy dent foglalunk el. Mert nem? Csonk üres az egész. Templomos még lajtosan elhagyják, ma azt hittem környéket, ja, azt hittem. Ám meg mi? Ja, ez egy asszasszony most küldi. Signora, what is troubling you? Ott kempel is nekünk meg kell menteni. És ilyeneket teszünk bele. Nem mehetek, csak imádkozzunk, hogy magyar legyen, magyar legyen, magyar legyen, magyar legyen. Bár nem tudom, hogy ez magyar, az a baj. Nem. Várnunk egy kicsit. Azt baszom, megöltem. Azt a mindenit, az a fazon az nagyon jó, nyakos látszik, annyira bent van az épületben. Jó lett kicsi grafika, oké, visszavett grafika, oké. De attól is szeretem ezt a játékot. Lehet vannak ilyen hülyeségei, de nem tud nagyon izgatni. Oké, hogy felemelem a hangsúlyt, meglátok egy ilyen, de őszintén megmondom. Most tényleg, az Assassin's Creed még a hibái vannak, attól még játékkélményem még akkor is a toppon van. Nem érdekel engem, lehet, hogy a Brotherhoodban fele ennyi hiba van, mert minden, de örüljünk, hogy legalább idén kaptunk két Assassin's Creed-et és két nekem szívemhez közel álló játéksorozatnak. Szóval a játéksorozatnak egy új darabkáját kaptuk meg, és szerintem az mindennél többet ér. Sőt, szerintem ezek pont olyan bugok, ami játékmenetet nem befolyásolja. Most már olyan bugok nincsenek is nagyon, szóval kevés olyan játék, aminek olyan bugja lenne, hogy nem is lenne végigjátszani, szóval régebbi játékunknál van inkább. Hoppá. Oké. Okay. Ezt úgy kell egyébként, hogy kombózni, ez nagyon egyszerű. Hogy védekezzünk jobb egérgombbal. Bal egérgombbal megtámadjuk az egyiket, majd utána nyilakkal hosszan kell nyomni a nyilakat. Itt az a VASD-t is bal egérgombbal támadunk, és így nagyon egyszerű kombózni. Mert így elmagyarázni nehezen, mint magát megcsinálni a kombókat. Nem, hát ez sem magyar. És még egy asszaszín van itt, na azt is megnézzük be, szerintem az nem küldetés lesz, hanem a Mansur Kazus, Kizi Serap, na. Aha, jó, akkor bankot kell. Na. Bankszámlánk meg, tehát úgyhogy ki kéne szenni a pénzt. Igazából így most nem lesz nagy hasznunk. Na, abban, mert egyszer ugorj már rá, ne szarozz. Én átugrok oda, hazonnak segítek. Aztán már nem tudom elérni az, amikor ma az a távol van. Aztán ölöm meg kombol minek. Viszont ezek a quick time eventek. De köcsög, te ne támadjál meg. Füred. Fight for an honorable cause, Arkadaşim, not just your life. If I can help others as you have helped me, I most certainly will. Marius Mil Mileo. Csatlakozott hozzánk. Én meg szerintem visszamegyek, mert itt van, látom, bank, meg minden, és hát nekünk, nekem azt mondtam, hogy bank, és ruhabolt kéne, illetve kovács, de viszont akkor meg már az a baj. Azt kockázhatom meg, hogy megtámadják az eddig, de bár mondjuk, ha maximumra fennmel státuszunk, akkor még nem támadják meg, csak akkor, hogy utána veszünk még egy üzletet például. Na ja, kockázatos az a dolog.
Nem baj, pénzünket kiszedjük. Attól még. És kéne nekem most már lassan tényleg valaki. Prédikátort kéne valahol találnom, úgyhogy térkép elő, prédikátor megkeres. De sajnos, vagy nem sajnos, kinek, mi, kinek hogyan, nem látok sehol se. Szívod a játék, úgyhogy inkább először elmegyek ide, feltérképezzem ezt a környéket. Azt látok, közel találok valakit, akinél majd a státuszomat nagyjából lejjebb vihetem. Nem is 100%-osan, de előtt jelentősen lejjebb vihetem a... Ha nem is üldözöttség, körözöttség, nem tudok erről jól szólt, szóval a templomos státusz. Hívjuk kutya, egyszerűen úgy nevezték el a Ubisoft emberre. Amúgy AC3 plegykák állítok azt, hogy most hogy áthelyezik majd Amerikába a függetlenségi háború idejére. Erről nekem egyből az jutott eszembe, hogyha ez meg lenne, akkor szerintem lesz egy olyan pálya, hogy a bosznai tea délután, hogy mi ott leszünk, és akkor nekünk ki kell dobni a teát a hajókról, és akkor kezdődik az egész esemény. Nekem egyből az jutott eszembe, hogyha ezt meg akarják csinálni, szerintem egy ilyen pályán tud, hogy kell lennie. Hát ugye talán az egyik legismertebb része ez a az egész függetlenségi háborúnak, legalábbis talán ez marad meg nekem legjobban. De ahogy olvastam kommenteket, igazából talán mi magyarok nem is fogadtuk annyira nagy lelkesedéssel mondjuk. És ülök vele, talán mindenhol Amerika, legjobb Amerika, szóval olyan, mint a Call of Duty. Tehát az is egy ilyen propaganda játék, szóval az is állandó Amerika dicsőségét hírheti, mint átlag kb. Minden FPS játék. És az Assassin's Creed pont attól volt jó, hogy Európában harcoltunk, nem attól, hogy a hülye Amerika volt mindenhol a célpontban, mert minden. És talán egy kicsit rossz volt, ezt rossz lehet ezt átérezni, mert ki tudja, ettől még lehet, hogy jó játék, de talán tényleg az lenne jó. Például olvasnom Jont, egy magyar, egy kommentel, szerintem az Adelből nem mondta, hogy várjuk a Need for Speed Rank 2-t, amiben Európát kell végszelni, és mondjuk az tényleg az egy jó is lenne, mondjuk egy Need for Speed Rank 2, amiben mondjuk átszeljük egész Európát, max kisebb gépigénye, mert pedig az én gépem el se fut a Durant. Ja, szóval szerintem kéne kicsit szokítani a Ubisoftnak azzal, hogy most ezt az Amerikát inkább ne erőltessék, bár úgyis ez csak egy pletyka. Viszont azt mondjuk, hogy állítok, ez onnan ered, hogy ugye volt egy ilyen szavazás, hogy melyik legyen a következő helyszíne majd az AC-nak, és állítólag ez nyerte, ez kapta a legtöbb szavazatot. Volt ilyen, hogy Egyiptom, Párizs, még én talán ezek közül a párizsi forradalmat néztem volna meg, mert még szerintem ott még annyira nem terjedtek volna a fegyverek, a 18. század elején volt. Ja, Bastille bevétel, inkább azt néztem volna, hogy felmászunk a Bastille oldalán, stb. Talán még az lett volna, hogy jön egész jó. Nem tudom, hogy milyen lenne majd ilyen Lincoln-nal meg ezekkel ott haverkodunk. Hát nem tudom igazából. Kommentekbe írjátok le, mi a véleményetek a AC3-ről. Ennyi. Kíváncsiak, hogy a nézőim, hogy ítélkeznek az AC Assassin's Creed harmadik részéről. Viszont ez a szívás most, hogy sehol nincs egy... Nem, meg nem mondom milyen prédikátor. Vagy valaki... Vagy tudja, hogy nincs kikapcsolva jele, hogy azért nem láttuk sehol se. Hát most már nagyon kéne, mert a templomos státuszom szerintem idegesítően magas. Jó,
Na, végre van itt egy Predikátor. Predikátor, Predikátor. A jajtó azt mondta Kusis is, hogy van egy olyan achievement a Brotherhoodban, hogyha visszalopjuk a pénzt, akkor az maga egy öcsi. Bár mert valaki így állt, nem tudom. Valahol így olvasom, hogy öcsi. Azt gondolom az achievementre érték. Szóval van egy általában egy olyan achievement, hogy könnyen jött pénz, hogy úgymond, hogy lefizetjük a prédikát, és utána visszalopjuk azt a 100 lirát jelen esetben. Nem tudom, hogy Brotherhoodban mennyi volt már, nem emlékszem. Amit... ez a játék így... hangulatos. Így éjszaka főleg hangulatos ez a várostól, ez a... szóval még hangulatosabb, éjszaka hangulatosabb, mint Rumma szerintem. De éjszaka is jó volt Rummában futkozni. Meg itt a nap felkeltem még a hangulatos. Szerintem van... és megint szivatnak, hát nem hiszem el, Predikátor. Nem igaz, sehol. Szóval... megint megy a szivatás, szopatás. Amilyen jelzőket akartok, az kész. Képzétek el egy jó jelzőt, kész. SS, szándékos szivatás, jegyezzétek meg. De akkor ha itt vagyunk, akkor ezt a wife poncot felfegyezzük. Kajnos nem küldözünk, de hát most muszáj boltokat is venni, hát... nem csak a küldetésből, hát főleg mi ez egy sandbox játék, mint egy GTA San Andreas. Például... ezért például a San Andreas is szerintem arról jött, hogy annyi hülyeséget lehet ott csinálni, mert itt azért korlátozottabb a lehetőség, mint a GTA-ban. Itt is van bőven lehetőség, de... messze nem akkora szerintem, mint a GTA-ban. Vagy én azt mondom az Assassin's Creed-ről, hogy ez a reneszánszkori GTA, nekem legalábbis. Én azt a jelzőt tudom rá mondani. Ugye a Renaissance GTA, mert... hát ugye Sandbox, GTA talán az egy legismertebb Sandboxot csináló. Ja, és az abban mondjuk az utóbbi időben nem volt, amik idén állítok 2012-ben majd jön az ötödik része, ami visszatér Los Angelesbe, amikor a GTA 4 után jó is, hogy visszatér, mert rohadt unalmas volt, hogy állandóan a városba. És egyszerűen azt én már untam magam utánam Liberty City-ben, úgyhogy... örülök, hogy visszatér Los Angelesbe. Na nem is San Andreas állam, de Los Angeles már önmagában jó. És azt mondták egyébként, hogy... a Los Angeles is környéke is lesz, szóval egy-két falu még, úgyhogy lesz vidék is, aminek megint örülök, szóval, hogy... nem csak a betongettó, meg ezek, úgyhogy... boldog vagyok. Mi van még? Mennyi? Egy pár az a szinten, nem meg is nézem. Mi van kent ötelve most, de... jó van. Észrem, kussolsz. Na, akkor
Fogadunk rá a létrára, és akkor most már végre van. Menjünk egy ilyen hülye boltba, mert már unom magamat, hogy bujkozunk körbe-körbe, gólyapos a levegőbe, hogy keringünk. De kb. Semmi nem történik, és ezért van volna unalmas. Nem is unalmas igazából, mert hát ugye... Nem az, csak hát nem tudom, amit történne is. Hoppá, megint egy ember. Ezt le kell lőnöm. De nem, mert akkor azt hiszem temélyes templomos státuszom. Úgy emlékszem, hogy úgy volt a Brotherhoodban, hogy egy ilyen faszit megöltem. De nem így akarom, emberek. Nem, én ezt a hülyét akarom üldözni. Itt jönnek. Ám meg, nem igaz. Szivattok itt engemet. Nem ez a... Nem ez a, az ember kell itt. Nem is szoktuk én tárgyak lenni a Brotherhoodban, és milyen Brotherhoodban nagyon hasonló itt erre. Érezhető, hogy már a Revolution nem akartak annyi változást beleerőltetni a sorozatban, meg minden szóval tudtak, hogy ez már csak azért lesz, hogy befejezzék. Na, az igen, szóval az faszolt. Ez itt úgy ráugranik. Meg ráugdik az alatt, na jó van. Még egy faszorít négyen. De nem tudom, nem érdekel. Ne szívas. Meg egyszer jó. Ja, mint aki fosni készül. Nem ér. Ez az. Meghalt? Meghalt. Na. A késes harcos, utána késes harcos, akkor gyűlölöm őket. Anya mozgékonyak. Nem szeretem a késes harcosokat, sose szerettem, az az egy bajom. Velük van a legnagyobb bajom a játékban. Egy dobaj, már dobó késet, tökéletlen. Na, el kell tanulni megint a kombót. Barra. Oké, védjük. Né, oké. És erre ki. Egy fasz a időlasítás következtében miközben. Megint ez az, challenge teljesít, és akkor... Itt van ez a templomos emberke, akit én most kizsákmányoltam. Na hát... Szerintem most... Én ezt a részt befejezni, de most már szerintem kettő rész. Na hát, sziasztok! Én a Tesz voltam a Gamers Brotherhood-tól, folytatónak majd a kalandok, vásárolunk boltok, csak ugye... Már volt Predikátor is, amiatt nem mertem megkockáztatni, hogy megint egy Tower Defense-et játszok. Majd legközelebb. Sziasztok!